A következő műsorszám megtekintése 12 éven aluliak számára nagykorú felügyelete mellett ajánlott. Támogatunk a Vezérhús BT, a minőségi baromfi termékek házhoz szállítója. Együttműködő partnerünk a Bávzálog ZRT volt. Valamint a Naturillo, a természetes festékek és építőanyagok bevásárlása. Műsorunkat támogatta az Eko Konzervipari Kft. Sok szeretettel köszöntjük minden kedves nézőnket a mai napon. Malabárából, vagyis Kisbáriból jelentkezünk, Szlovákiából, egy jó kis versennyel. A magyarországi naturerős emberek ebben az évben már ellátogattak Szlovákiába, és megmutatták, hogy milyen erősek, most azonban itt egy másik alkalom. Fekete László ül itt mellettem. Mi volt ez az alkalom, amiért sikerült eljutni újra Szlovákiába versenyezni? Hát ez az alkalom egy személyes barátságnak is köszönhető, Vareha Miklós úrral kapcsolatosan, és a Kassa Péter által képviselt szlovák erős ember csapatnak köszönhető, ugye, ami közösen kifőztük azt, hogy itt ezen a csodálatos, gyönyörű területen, a úgynevezett Miklós birodalmába csináljunk egy erős ember versenyt, és hál' Istennek mindenki pozitívan állt a dologhoz, és egy gyönyörű, csodálatos dolgot tudtunk csinálni. Több alkalom volt már ebben az évben arra, hogy a magyar naturerős emberek össze tudják mérni a tudásukat külföldi versenyzőkkel is, de ez megint egy jó alkalom volt erre, hiszen azért az a jó, hogyha nem csak egymás között tudnak versenyezni, hanem nemzetközi szinten is meg tudják magukat mérettetni a versenyzők. Hát igen, ez mindenféleképpen jó, így van, új arcok is kerülnek fel, új kapcsolatok, új baráti szövődmények, ugye új területeket ismerünk meg, nem beszélve arról, hogy esetleg a országok közötti barátságot is lehet erősíteni így. Hát itt van Miklós, ugye a tulajdonos vállalkozó, akinek köszönhetjük ezt a versenyt, és ugye ott a terület, ami úgy szólván Kisbárit körbeveszi, ott a lakosok ezt várták, és csodálattal nézték végig ezt a versenyt. Láthattuk az imént a versenyzőket, 2 magyar csapat, illetve 3 szlovák csapat képviselteti magát. Nézőink, akik követték a korábbi adásokat, már találkozhattak jó néhánnyal közülük, Polló Jánossal és Kassa Péterrel például, természetesen ifjabb és idősebb Fekete Lászlóval, Tóth Dávid és Mészáros Zoltán, Szlovákia második csapatát erősíti. Árva Zsolt és Kis Tibor azt hiszem, hogy már meglehetősen jól ismerős a nézők számára, és Lipták Milánnal is nagyon sokszor találkoztunk. Lázár Csaba pedig szinte mindig a versenybírója ezeknek a versenyeknek. És ahogy már megszokhattuk, az első versenyszám a golyósoremelés. 4 golyót kell majd feltenni ezekre az állványokra a versenyzőknek, és természetesen nem csak az számít, hogy hány golyó kerül fel az állványokra, hanem az is, hogy mennyi idő alatt. Akinek mind a 4-et sikerül föltenni, ott az fog dönteni, hogy kinek sikerült ezt kevesebb idő alatt megtennie. A magyar 2-es csapat kezd, Kis Tibor és Árva Zsolt versenyeznek először. Hát igen, itt nagy a tét mindenkinek, mert mindenki jó helyezést akart elérni, nem kimértük egymást, úgyhogy magyarul nagy a hajtás. Tiboréknak 3 golyót sikerült föltenni, a 4-et, amely 190 kg, nem sikerült föltenni az állványra, most azonban jön ifjabb Fekete László. Nektek ez új gyakorlat világbajnok párosként. Hát igen, de itt megbeszéltük, hogy ki mit csinál. Itt hirtelenjé bele is vettem, itt nem a plusz energia miatt, hanem segítve a fiúknak, mert ugye 2 állványon ment igazándiból a gyakorlat, és nem tudtam, hogy a Laci milyen gyorsan fogja feldobni ezt, hogy ne ütközzünk a utolsó állványnál. Tehát ahol a kisdobos tud, ott segít, ugye. És 39 másodperc alatt sikerült Tiboréknak föltenni a 3 golyót, míg nektek 41 másodperc alatt a 4-et, ennyivel voltatok gyorsabbak, illetve erősebbek a magyar 2-es csapatnál, itt pedig már a szlovák 3-as csapat teljesítményét látjuk, és itt látszik az, hogy miközben nagyon könnyednek tűnik a gyakorlat végrehajtása akkor, amikor Laciék hajtják ezt végre, azért ezek a golyók nagyon-nagyon nehezek. 140 kg a legkisebb, és 190 a legnehezebb. Igen.
Hát ahhoz képest, hogy egy pihenőpark kellős közepén voltunk, gyönyörű két úszómedence között, nem sok időnk volt a pihenésre, a regenerálódásra, de hát utána lehetett meg hát a nézők ugye egyértelműen. Hát itt a versenyzők ebből most jelen pillanatban nem tudtak kivenni a részüket, mert örületes, nehéz, kemény gyakorlatok. Látszik is itt a lassításban az izomzat. Hát azért a 190 kilós golyó azért már megköveteli a energia kivitelezést. A látvány önmagáért beszél természetesen, de mivel ugye Szlovákiában volt a verseny, szükségetek volt egy kis segítségre is, és nagyon profi segítségetek volt abban, hogy a szlovák nézők is érthessék, hogy mi történik. Hát igen, Miklóst, a tulajdonost ugye bevontuk ebbe, mivel úgy volt fair, hogy ez magyarul és ugye szlovákul is lett mondva a közönség felé a teljesítmények, a nevek, a gyakorlatok, és csodálatosan segített, mint egy született speaker úgy dolgozott ott mellettünk. Hát ezt is köszönjük. Látjuk őt a háttérben. Lehet is látni, igen, hát köszönjük neki egyértelműen ez irányú segítségét is. Még egyszer megköszönjük, hogy egyáltalán ott is lehettünk. Fontos dolog ez egyébként, mert azon túl, hogy a nézők tapsolnak a verseny közben, azért, hogyha van valaki, aki egy kicsit tudja biztatni őket versenyzés közben, az nagyon sokat segít a teljesítményben, főleg akkor, amikor ilyen erős sportágról van szó. Hát így van. Kell is néha a versenyzőnek az a sok plusz, amit kívülről kap, és hát ugye igazándiból a versenyző nem sokat, egy jó versenyző nem sokat hall ebből kintről, mert a gyakorlatra összpontosít. Hát van, akik tudták, hogy nem teszik fel a 190-et, és a másik háromnak a gyorsaságára törekedtek, így próbáltak pontokat vagy előnyt szerezni a másikokkal szemben. Hát ez azért már nehéz. Itt mindenki csodálatosan próbált ésszel is, nem csak erővel versenyezni. Fekete Lászlónak és ifjabb Fekete Lászlónak sikerült csak föltenni mind a 4 golyót, aztán volt 2 csapat, amelynek 3-at, és 2 csapat, amelynek 2-t sikerült felhelyezni az állványra, így áll tehát a verseny az első szám után, és most következik a kerékforgatás. Hát én erre a számra mindig azt szoktam mondani a közönség fele, hogy érdemes az idősebb korú embereknek ezt a fajta gyakorlatot megpróbálni, mert jobb, mint bármilyen segédeszköz, amit ugye árusítanak különböző betegségek ellen. Meg ezek a gyakorlatok, nézd meg, Böske, hogy helyre rakják a belső szerveket, látod? Igaz, hogy nem sorrendben, de egyben marad az egész, úgyhogy ezért javallom az itt, látod, egy sok idő ki is jött, tehát a tréfát most félretéve azért tegyük hozzá, hogy 500 kilóról van szó, és itt látni azért a versenyzőkön, hogy azért tapasztalt erős versenyzők, és micsoda energia szükségeltetik ahhoz, hogy a gyakorlat létrejöjjön. Mi nem számoltunk azzal, hogy egy egész nap ilyen szeles idő volt, és ott a környékben ugye hát minden szinte homok és finom por volt, és ugye ez a szél ráholt erre a funérlapra ezt a finom port. Nem vettük figyelembe, mert a golyórakásnál ugye nem jelezte magát. Itt pedig kijött az, hogy nézni lehet is látni az ujjak helyét, hogy ahogy ne csapódik a gumi, ez a por, ez a nagyon finom por felrakódott rá. És eszméletlen plusz munkára kényszerítette a versenyzőket. Ez majd mi rajtunk is, a Lacin és én rajtam is látszódni fog, de a többi versenyző is, mi nem gondoltunk erre. Hát én azt mondom, hogy itt azt hiszem, hogy 30-40%-a pluszba kellett a versenyzőnek a kivitelezni az energiát a gyakorlathoz képest. Nagyon nehéz volt, de láttunk szép gyakorlatokat. Mint ahogy ez is az volt, Tiboréknak sikerült 6 alkalommal megforgatni a kereket. Egyébként ők voltak az első csapat, amelynek sikerült, ugye a szlovák 2-es és 3-as nem tudta ezt megcsinálni. Most a szlovák 1-es csapatot látjuk. Nehéz látszik, igen, meg az előbbi elmondottak is, ugye hát őrületes, maga a súly és maga a kelléknek a úgy szólván beszennyeződése eszméletlen dolgot kíván a versenyző. Hát itt van Péter is, aki nagyon jó fizikumban van. Ő és is tapasztalt versenyző, igen, hát ő is relatív, hogy kilódott vele, de mi is, Laci is, én is újra hangsúlyozom, de majd meg lehet látni.
És a végén jöttünk erre, amikor úgy lement ez a versenyszám, és akkor beszélgettünk a Lackóval, hogy eszméletlen volt, hát nem lehetett megfogni meg, és utána visszamentünk a gumihoz, és megnéztük, és ez az őrületes finom rétegben rajta por, hát nagyon rossz, nagyon rossz. Póló Jánosnak egy kis segítségre volt most szüksége, Kaszap Péter azonban ki tudja őt segíteni. Igen. Hát itt mondtam az előbb is, hogy Péter nagyon jó erőben van, meg ugye egy plusz erőt ad az, hogy hajtanak, mert nem mindegy, hogy ki hol végez, és inkább bevállalja a másik felé való segítséget. Hát nyilván a csapatversenynek ez az előnye, hogy bármikor kérheti a társnak a jelenlétét, segítségét, és ezt teszi színesebbé, ha mondhatjuk azt, hogy színesebbé a dolgot. Igaz, a bevállalótnak fárasztóbb, egyértelmű. Hihetetlenül sokat dolgozik Péter ebben a gyakorlatban. Igen. De itt van egy ilyen hogy lehetőség, hát a másiknál pedig visszaadja a társ. Hát nyilván ez közös döntés. Hiszen erről szól a csapatverseny. Apa és fia következik most a kerékforgatásban. Igen. Én fizikálisan ez nekem nem lenne gond, hogy neki menjek talán 5-ször is egymás után, csak hát ez őrületes, amit mi se tudtunk, és mi is ütköztünk vele, és mindjárt átváltottunk egy olyan technikára, hogy egyet. És hát, ugye az egyik leveszi a másik előtt ezt a réteget jobban, és mi így csináltuk, hogy egyesével. Így bepróbáltuk egyértelműen osztani az erőnket, és ne az legyen, hogy egyik 4-et, a másik 2-t vagy 5-öt egyet, hanem így megmarad a 3-3, de felváltva. És úgy látszik, hogy mi nagyon jó taktikát választottunk ehhez most. Szemmel láthatólag messze nem kíván annyi energiát vagy erőbedobást, mint a többieknél, hiszen a legtapasztaltabb csapat a ti csapatotok. Ifjabb Fekete László és Fekete László nyeri tehát a második versenyszámot is, a kerékforgatást. A két magyar csapatnak sikerült a kereket 6 alkalommal megforgatni, a többieknek 5-2, illetve 1 forgatás ment ezen a mai napon. A verseny állását láthatjuk ebben a pillanatban. Holt verseny a második helyen, és magyar csapat az első helyen. Akkor, amikor a harmadik versenyszám következik, méghozzá a koffercipelés. Ugye jól ismert ez a versenyszám már a nézők körében is. 130 kg-osak ezek a kedves kis utazóbőröndök, amelyeket 40 méteren keresztül kell elcipelni, és itt természetesen a versenyzők eldönthetik azt, hogy leteszik-e, egy kicsit pihennek-e, vagy esetleg váltanak, és átadják a versenytársuknak a bőröndöt. Amikor például ennyire nem megy egy feladat, akkor a másik természetesen besegíthet. Hát azaz 260 kilóval kell a versenyzőnek menni ezen a távon, és nyilván itt visszaadhatja az egyik versenyző a másiknak az előbbi gyakorlatokban kiadott plusz energiákat, azaz azt jelenti, hogy aki ugye az előzőben kínlódott, itt be tud segíteni a másiknak, sok csapat így is tett, és ez hozta meg nekik azért a sikert. Hiszen azért a különböző gyakorlatoknál különböző izomcsoportokat is kell használni, így aztán van, akinek az egyik gyakorlat megy jobban, van, akinek pedig a másik. Igen. Hát itt nagyon jó például, ezek a versenyek nagyon jók, mert ugye, hogy egy országból több csapat is van, már egymás felé is bizonyítani akarnak, ugye tudásukról, vagy esetleg a jövő elképzelésükről. A másik dolog pedig ugye itt a közönség. Hát a közönség meg várja, ugye elvárja a szájtartó teljesítményeket. Ezt a versenyzők nagyon jól tudják, és ugye itt, amit az előbb is említettem, a lehetőség egyik versenyzőnek a másik fele való kisegítése valahol létrejön, valahol nem jön. Hát itt ismét Milán vállal egy kis több szerepet, de hát hangsúlyozom, ő azért profibb és nagyobb versenyző a társához képest, ami úgy szól van, ő neki kötelező is ez. És miután kevésbé csúszott a keze, már jobban is ment a gyakorlat, itt pedig már Póló Jánost láthatjuk, akinek a kerékforgatás ugyan nem ment, ez a gyakorlat azonban nagyon jól sikerül. Így van, látszik is, hogy Jani vissza akart adni az előző teljesítménynek, Péternek a részvételét, de hát itt ezt csodálatosan ők meg is beszélték, hogy mit kell csinálni, és nagyon jól együtt dolgoztak most. Bizony jól sikerült nekik ez a gyakorlat, 19 másodperc alatt vitték el 40 méterre a két bőröndöt, itt pedig már Árva Zsoltot láthatjuk, aki Kis Tibor párja, neki adja át ezeket a bőröndöket, és Tibor is a következő 20 méterre.
Igen, hát ők végül is jól osztották be. Nagy kár volt ezért a kis pihenőért. Igen. Ezzel együtt lett 3 másodperccel rosszabb az idejük, mint az előző szlovák csapatnak. Igen. Jól indult pedig az eleje a gyakorlatnak. Neked ez nem okoz különösebb problémát, úgy látom, még csak ki sincs nyújtva a karod. Nem okoz, igaz, hogy én ezt nagyon régen csináltam, ezt a súlycipelést, de hát aztán sem már a Laci könyörtelen volt hozzám képest, mert hál' Isten a Laci maximalista, én ennek nagyon örülök, mert ő a jövő záloga ilyen szó szerint hajtott engemet ezen a versenyen, de ez így jó, azt hiszem, ez mind a kettőnknek így jó. És 17 másodperc alatt sikerült végrehajtani a gyakorlatot, ezzel Magyarország első csapata áll az első helyen ebben a gyakorlatban is, és természetesen miután 3 versenyszámot megnyertek, az összetettben is ifjabb és idősebb Fekete László áll az élen, méghozzá 15 ponttal, Szlovákia első csapata követi őket 11-jel, akkor, amikor a vegyes váltó következik. Ez a versenyszám, ez egy örületes dolog. Ezek a formák és ezek a megfoghatatlan eszközök nagyon-nagyon megnehezítik a versenyzőknek a feladatát. Nagyon nehéz már megemelni is ezt a súlyt, hiszen ugye a szikla 200 kg, semmiféle fogás gyakorlatilag nincsen rajta, és nagyon nehéz a levegőben tartani, miközben azért természetesen kell haladni a cél felé. Ezt próbálják most megoldani a versenyzők. Rikták Milán és Dulai Martin. Hát igen, de tegyük azért hozzá azt is, hogy a nézők értsék, hogy itt azért fáradtak voltak ám a versenyzők. A gumi őrületesen kivett az emberekből, főleg a húzó-vívő emberekből, a másik csapatoknál, és azért meglátszik, hogy már a verseny vége fele van, de van ellen dolog is, például itt a magyar 2-es csapatnál, akik szinte mintha a frissesség vezérelni őket, meglepetést okozott is volt ezzel a mutattvánnyal, és én azt mondom, hogy gratulálok neki, mert ez, amit ő most itt csinált ebben a versenyszámban, le a kalapon. Valamit ellestek tőletek, mert ugye titeket már láttunk versenyezni ezzel a sziklával, és azért annak az egyik titka az, hogyha valaki jól meg tudja emelni a sziklát, és egy kicsit megtámasztani a melkason, vagy akár a hason, akkor már azért valamivel könnyebb elcipelni, mint hogyha magát az egész 200 kg-ot tartani kell kézzel. Hát, az, hogy ellesték tőlünk, azt persze lehet így mondani, de azt, hogy elleste, az hiába lestál, hogyha nincs meg a fizikális ereje hozzá. És ugye itt kényszerítve van a versenyző a jó gyakorlat kivitelezéséhez, az ellenfél utoléréséhez, és azért ez nagy erő. A kényszer az nagy úr, és hála Istennek a magyar 2-es csapatra elmondható, hogy főleg a Zsolti is, hát Tibi is egyértelmű, de a Zsolti is, hogy örületesen jó fejlődik, és dolgozik, és meghozta neki a munkája a gyümölcsöt, mert gyönyörű, hát most is azt mondom, hogy gyönyörűen végigvitte ezt a sziklát. Én nem vártam volna, ezért is lepett meg, és még egyszer gratulálok neki. Hogy néz ki a versenyzők tenyere egy ilyen nap után? Hát kegyetlenül néz ki. Hát én itt ugye elkövettem egy hibát, amit letettem, de meg is látszik is, hogy én itt kilóttam ezzel a súlyjal. Nem maga a súly kilójával kilóttam, hanem én 10-valahány éve nem csináltam ezt a számot, és mikor bekerült, legyintettem, jó, hát menni fog, persze, hogy menni fog, tehát meg is fogott azért. Bánom így utólag. A Lackótól megdurgálást kaptam, a Lackótól, de úgy örülök neki, hogy leszúrt, nyilván pozitívan, mert hangsúlyozom, hogy a Laci olyan, hogy tényleg egy nagyon jó versenyző alkot, mindent nyerni akar, hát megdorgált ezért egy kicsit, de hát majd kijavítom legközelebb. Ezt a versenyszámot tehát Magyarország második számú csapata nyerte, Árva Zsolt, illetve Kis Tibor. Magyar 1-es csapat vezet 19 ponttal, a magyar 2-es pedig följött a második helyre 15 ponttal, és az utolsó versenyszám következik, a lépcsőre cipelés. Hát itt minden eldől. Hoppá, ott hátul látom, épp most ment el Miklós és párja Daniela, akinek nagyon sokat köszönhetünk a verseny létrejöttéhez. Őrületes, rugalmas hölgy, nagy szervezőkészsége van, és őrületes, jó indulatú, jó szívű. Még egyszer köszönöm neki, hogy segített a verseny létrejöttéhez. És visszatérve a lépcsőcipelés, amit én mindig azt szoktam mondani, hogy itt borul minden. Itt még a másodikból negyedik,
harmadikból első is lehet. Nagyon feszült a légkör, főleg a szlovák csapatok körül, hogy ki tud előrébb végezni, és szinte hajszálokon fog mullani most itt a helyezéseket. Ennek ugye bizonysága az, hogy itt a versenyzők nem is kapkodják el, mert próbálják az erejüket beosztani, hisz a 260 kg ez a piros súly, mert a régebbi versenyekről levettünk egy lapot, és nem 275-ös, hanem 260-as már, és próbálták beosztani az erőt. Ehhez már iszonyatos energia kell, ugye az a 260-asnak a feltételéhez, ezt tudta minden versenyző, és itt Milánék is arra törekednek, hogy a 3 pirossal tudjanak végezni, és nyilván minél gyorsabban, mert itt az idő dönt csapat és csapat között, de hát itt megint hangsúlyozom, itt azért fáradtan érkezik ám a versenyző csapatok a lépcsőcipelés végéhez, és meg megy az a mélységben az agyi taktika, hogy most hogyan lenne legjobb, hogy a másikat legyőzzük, és ennek tükrébe tevékenykednek itt a csapatok most. Polo János próbálkozott most ezzel a súllyal, sikerrel, és Kaszab Péter következik majd a 260 kilóval. De azért ez nagy különbség. 220 és 260 kg között ugye csak 40 a különbség, de ezt a csakot nagyon-nagyon tegyük idézőjelbe, hiszen itt nagyon sokat számít. Rengeteget, főleg mikor egy versenyzőnek kell rakni 220-at is, meg 260-at is. Ugye előtte azért a 20 elég jól megégeti az embert. Hát egy Tibinek nem sok kellett volna, Tibornak. Én valahogy úgy vártam is volna, hogy egy lépcsőfokra felteszik, hisz a Tibor már többször is feltette ezt egy lépcsőfokra. De az látszott, hogy arra törekednek, hogy nagyon-nagyon gyorsan végrehajtsák a gyakorlatot. Igen, 6 másodperc alatt sikerült a 4 lépcsőfokot teljesíteni. Igen. Nagyon észszerűen versenyeztek, és tudták, hogy utána már csak mi jövünk, és igazándiból a többieknél gyorsabban kell ezt a gyakorlatot véghez vinni. Hát itt Lacinak egyértelműen eszméletlen fizikális erejét tükrözi az, hogy a 3 piros súlyt bevállalta, és mondta, hogy ő felrakja a 3 pirosat, és akkor én rakjam a nagyot. Az ide a pontot, a 300 kg-ot. De hát mi így is dolgozunk a csapatversenyen, hisz nem hiába lettünk világbajnokok a naturerős emberek versenyén, úgyhogy mi már megszoktuk egymást, hála Istennek. Íme a 300 kg és az öröm, amely ezt követi. Fekete László és ifjabb Fekete László az 5 versenyszámból 4-et megnyert, köztük az utolsót, a lépcsőre cipelést is. Így néz ki tehát a végső sorrendje ennek a versenyszámnak, és természetesen ezek után senkinek sem lehet kérdés, hogy Magyarország első csapata az első helyen végzett az összetett versenyben, a második csapat pedig a második helyen. Szlovákia 3 csapata mögéjük szorult a versenyben. Nagyon nagy verseny volt, nagyon szép környezetben voltunk. Köszönöm szépen ugye Vareha Miklósnak, hogy ezt a versenyt lehetővé tette. Már legelején ugye úgy jöttünk ide, hogy apuval ezt meg akarjuk nyerni. Az első 3 számot megnyertük, a 4. számban ugye a sziklacipelésnél veszítettünk egy pontot, de ez nem probléma. Az 5. számot úgy szintén megnyertük, így mondhatni, hogy nagy fölénnyel könnyedén meg tudtuk nyerni ezt a versenyt. Ide kilátogató nézők most függetlenül attól igaz, hogy ugye Szlovákiában volt, mindenkinek szurkoltak, ugye 3 szlovák csapat indult, 2 magyar. Itt a második, illetve a harmadik, hát ránk ugye nem voltak veszéllyel, de Kis Tibor, Árva Zsolti, valamint Kaszab Péterék nagyon nagy harcot vívtak a második, harmadik helyért. Hát itt igazából a utolsó számba dőlt el, hogy ki lesz a második, illetve ki lesz a harmadik helyezett. Gratulálok a versenyzőknek, remélem, hogy nem utoljára voltunk ezen a helyszínen. Én is köszönöm Miklósnak, hogy ezen a csodálatos helyen versenyezhettünk. Az 5 úgy jött, hogy Fekete Laci megjelent nálunk, találkoztuk egy ilyen találkánoszt, akkor meg leadta, hogy lehet sport erre rendezni. Most akkor mondta, hogy voltak Párkányban Szlovákia magyar bajnokságban, mondom, csináljuk meg itt, igen. Röviden belement, azt mondta, hogy megcsináljuk, megmondták a feltételeket, mind megszerveztük, örültünk, hogy meg tudunk szervezni egy ilyen dolgot, szlovák-magyar bajnokságot itt nálunk, igen, egy kis faluba, Kisbáriba, igen, ami a térképen keresni kell. Úgyhogy a szlovák-magyar barátságnak itt a egyenes útja van, igen, az emberek közt a barátság az megvan.
Laci azt mondta nekem, hogy ezt próbáljuk, megmondom, megpróbáljuk, azt ez volt a kezdet, de a kilátás továbbra is nagyobb lesz. Én, mivel megint Magyarországgal más szempontban, sportban nagyon jó irányba vagyunk, a magyar box Csötönyi úr a főnök, én Szlovákia vagyok, én a főnök, megint mi magyar-szlovák barátságos mérkőzést üssünk le, igen, úgyhogy ezt meg akarjuk szervezni az erős emberek közt is, meg a boxba is. Szerveztünk egy rendezvényt, ahol ez minden embernek itt, ha szlovák, ha magyar ingyen van, az jövőben is ilyen stílusban szeretnénk csinálni az egész dolgot. Az időjárás ugyan hűvösödik, de számíthatnak rá, hogy a hangulat forró lesz a következő versenyen is, és természetesen reméljük, hogy akkor is velünk fognak majd tartani. Köszönjük szépen a figyelmet! Köszönjük, és találkozunk jövő hónap utolsó szombatján. Köszönjük! Viszontlátásra! Műsorunk támogatója a Bozsér Kereskedőház Kft., az Antennák és polcrendszerek forgalmazója, és a Szapanan Kft., a Szappi Aloe Vera importőre. Együttműködő partnerünk az Óvártej Zrt., a legjobb, ami a tejjel megtörténhet, valamint a Bintek Samu Kft., a minőségi nyílászárók forgalmazója volt.